De nem csak az egészségügy, az oktatás vagy a rendvédelem kerül rendkívül nehéz helyzetbe, és teszem hozzá, hogy nyilván vannak olyan körülmények, amelyekről a kormány nem vagy kevésbé tehet. Nyilván az orosz-ukrán, pontosabban az ukrán területen zajló orosz-amerikai háborúról nem tehet. A világháborút helyettesítő világjárvány a Covid rossz kezeléséről viszont tehet, hiszen ott számos olyan túlfutott tilalom, korlátozás, teljesen illogikus, a józan parasztészet teljesen szembe menő intézkedés történt, amelyet, hogyha nem vezetnek be, vagy másként döntenek, akkor nem csapódik le ilyen hátrányosan gazdasági szempontból sem. De ha már itt sokan a élelmiszerválságról, energiaválságról beszéltek, akkor hadd jegyezzem meg azt a Mi Hazánk mozgalom nevében, hogy stratégiai kulcskérdés lesz az egészséges ivóvíz, a megfelelő mennyiség és minőségű élelem, és a fűtőanyag, vagy az energia biztosítása. Na most ehhez képest nem látjuk azt, hogy a gazdák helyzetén javítanának, ráadásul a gazdák helyzetét jelentősen rontja a történelmi mértékű aszály. Olyan helyzetbe jutottunk, tisztelt képviselőtársaim, csak hogy megint a kicsit gyakorlatilasabban szemléljük az eseményeket, hogy lassan már mondjuk nem csak a gyümölcsfákat kell locsolni, öntözni ahhoz, hogy életben maradjanak, vagy valamilyen termést adjanak, hanem lassan már az erdei fafajták öntözéséhez, legalábbis csemetekori öntözéséhez hozzá kell kezdeni. A egészen megdöbbentő, mert drága, megboldogult nagypapám Csengerben nekem a gyümölcsfák neveléséről, öntözéséről nagyon sokat beszélt, de erdei fafajták öntözéséről soha egy szót nem mondott, mert erre nem volt szükség, erre nem került sor. Most ott tartunk, hogy a tölt csemetéket, lassan az akász csemetéket is öntözni kell, mert az aszály ezeket a fajtákat is legalábbis csemet a korban károsítja, vagy pusztítja, amely egyébként a jövő fűtőanyagának, ipari fa szükségletének a megtermelése, vagy gyümölcsöket tekintve az élelmiszer termelés szempontjából kulcskérdés. Azt látjuk, akár őstermelői családi gazdaság tagjaként mondhatom ezt, hogy a felvásárlási árak, a várható felvásárlási árak egyáltalán nem tükrözik vissza azokat a jelentős költségnövelő tényezőket, amelyekkel a magyar gazdáknak számolni kell. Az elmúlt évekhez képest számottevően nőttek a műtrágya költségek, a vegyszerek ára, közel 500 forint a gázolaj, jelentősen növekedtek a munkabérköltségek, most még a gazdák nyakába robbantják azt is, hogy a napi bejelentés esetén 500 forintról 1000 forintra emelik a napi közterhet, holott ezt csökkenteni kellene, vagy akár átmenetileg szüneteltetni, megszüntetni a foglalkoztatás növelése és a munkáltatói terhek csökkentése érdekében. És ehhez képest, a megnövekedett terhekhez képest nemhogy növekednének a felvásárlási árak, hanem csökkennek, legjobb esetben stagnálnak. Bizonyos gyümölcs fajtákért most ugyanazt az árat akarják adni a felvásárlók, amit adtak tavaly is, holott ahhoz képest már az előbb említett költségek lényegesen megnövekedtek. Azért az mégiscsak egészen elképesztő, hogy a magyar parasztember vagy a magyar földművesek verejtékes munkájának gyümölcsét felvásárlók is múltik, a múltik költségvetésére utalok itt vissza, zsebelik be, és mondjuk azt az almát, amit mi jó esetben 100 vagy 120 forintért el tudunk adni, annak a legsilányabb változatát, amit a hullóalmában, léalmában nem teszünk bele, mert szégyelnénk magunkat, itt 4-5-600 forintra adják el a fővárosi embereknek. Akár a különböző ellenőrző hatóságon keresztül, ezzel sokkal többet kellene foglalkozni, hogy miközben kivéreztetik a magyar földműveseket a keleti határon, addig gyémánt, nem arany, gyémánt áron adják el Pesten vagy más nagyvárosokban azt, amit megint mondom, mi szégyenünk beletenni az étkezési almában, de a léalmában is, mert annyira silány minőség. Számos alkalommal találkoztam ilyennel, de hát ez most csak egy zárójeles megjegyzés. Ha egy kicsit erősebben akarok fogalmazni, akkor nagyon finoman, egy kicsit visszafogva a lendületemet, azt tudom önöknek mondani, hogy jelenállás szerint úgy fest a helyzet, hogy a magyar földműves hiába dolgozik akár napi 12-14 órát, akkor sem jut előre, aki csak bizonyos testrészei környékén tesz heves és határozott kézmozdulatokat, az húzhatott belőle. És ennek a megfékezése vagy megszüntetése érdekében önök semmit nem tesznek, végtelen elégedettséget, csak nem tudom, mivel annyira elégedettek, vagy mire ez a nagy önbizalom, ezt közelről, mint a rossz focista, amelyik közelről nézi a meccset, önök ezt közelről végignézik, pedig az, hogy egészséges élelmiszer legyen, az annak a jelentősége felértékelődik, talán soha nem látott jelentőség lesz az elmúlt 32 esztendőben.